Sziasztok! Üdv egy újabb bevásárlós videóban, és most egy kicsit más szemszögből indítjuk ezt a videót, mint úgy általában, mert arra gondoltam, hogy mielőtt elmegyünk a Lidlbe bevásárolni, megmutatom, hogy hogyan is áll jelenleg a hűtőnek a belseje, mert ezen a héten igyekeztünk minél jobban lefogyasztani, kifogyasztani, kiüríteni, nem tudom melyik szót használjam erre. A lényeg, hogy nagyon jól sikerült kiüríteni a hűtőt, főleg a hűtő részleget, illetve megmutatom, hogy a mélyhűtőben jelenleg mi minden van, hisz ugye ez fogja befolyásolni azt, hogy a Lidlben miket fogunk vásárolni, és azért is gondoltam megmutatni, mert úgy én azt gondolom, hogy 90%-ban majdnem ilyen szinten szoktuk kiüríteni a hűtőt, ezáltal ez számomra amúgy azért is fontos, mert így akkor biztos, hogy nem romlik meg semmi, tényleg mindent elfogyasztottunk, én nem tudom elviselni amúgy azt a látványt, amikor zsúfoltságig van a hűtő. Most ez lehet, hogy hülyén hangzik, de én akkor azt gondolom, hogy átláthatatlan, akkor biztos, hogy valami a hátsó részben megromlik, mert nem látom, megfeledkezem róla, én ezt így nagyon szeretem, meg egyrészt ilyenkor van arra is lehetőség amúgy, hogy tisztítsam a hűtőt, de ezt csináltam most egy pár hete, úgyhogy most erre nincsen szükség, de nem tudom, hogy majd mit gondoltok róla. Mindenképpen írjátok meg kommentben, hogy ti szoktátok-e ennyire lefogyasztani a hűtőt. Most persze tudom, hogy ha gyerekek vannak meg hasonló, akkor ugye esetleg ilyenre nincsen lehetőség, viszont most mi ezt mindenképpen szerettük volna, és ezért is lesz fontos, hogy a mélyhűtőben mi van, mert a héten csak abból fogok főzni főételeket. Minimális dolgot írtam fel a bevásárló listára, ami azzal kapcsolatos, hogy a főételek mik lesznek a héten. Ezáltal is a mélyhűtőn is szeretnék egyet üríteni, hisz ugye ott sem jó az, hogyha nagyon sokáig vannak benne a fagyasztott termékek, mert ugye az állagukon ront. Na de, akkor kezdjük azzal, hogy nézzük meg, mi van a hűtőben. Amint látjátok, szinte semmi nincsen, ugye van két polc, ami majdnem üres is, van egy polc, amin csak kimcsi van, illetve zsír, meg egy üvegecskében maradék kókusztej, aztán van egy polc, ahol ugyanúgy van sertészsír, van ráma, tejföl, a gochujang, a miso, a sushi ginger, és akkor van egy kis üvegem, ilyen Venus Plus zöldségkrém, amúgy nem tudom, hogy ezt kóstoltátok-e már, de ez nagyon finom, én grillezett padlizsánnal verziót vettem meg, tök jó ilyen kence a pirítósra, van egy kis lekvár, egy kis szalszadip, akkor a zöldséges fiókban konkrétan van egy lime, 2 citrom, gyömbér, meg egy darab fél hagyma. A felvágottas fiókban még mindig megvan ez a sertés pikpárizsi, amit hát most már lehet, hogy 2 hete vettem, de ez valami március közepéig jó, és akkor meg van kezdve egy ilyen olasz felvágott, van egy darab sajt, meg van kezdve az a pik felvágott pik szalámi, amit ugye vettünk 2 hete a pik párizsival együtt, és ennyi. Oldalt ugye vannak a kis kencéink, szószok, ugye a tejem, ketchup, majonéz, mustár, szószok, mindenféle, ezekből ugye most nem kell majd venni, úgyhogy így néz ki a hűtő szekció, mutatom akkor a mélyhűtőt. A felső fiókban van egy megkezdett brokkoli, egy megkezdett borsó, egy megkezdett spenót és egy megkezdett áfonya. Van 2 csomagom még a spárgából, ezt ugye én átraktam 2 ilyen tasakba, így akkor könnyebb tárolni. Van egy kevés sült krumpli, húsok terén van egy lapockám, egy csirkemellem, ilyen svéd húsgolyó, ez az IKEA-s. Van egy darab sajtom még, ezt általában akkor veszem elő, hogyha ugye olyasmit készítek, amihez reszelni kell a sajtot. És akkor még van egy fél zacsi garnéla. Ez volt a középső. A legalsó sarokban vannak az ilyen hal pasztácskáim, amit miszóleveshez szoktam használni. Van itt egy kisebb, meg egy nagyobb méretű lazac. Ezt meg egy koreai ételhez szoktuk használni, ez ilyen rizspaszta. Így néz ki a mélyhűtő, ez alapján, ami ebben található, abból főzünk jövő héten. Ez volt akkor a hűtőnek a belseje, úgyhogy irány a Lidl. Meg is érkeztünk a Lidlből, mutatom is, hogy miket vettünk, és a végén ismételten elmesélem nektek, hogy nálunk mi lesz a menü a következő pár napban.
Kezdjük a fagyasztott árukkal, abból 2 van, csak hogy azt gyors be is rakhassam a mélyhűtőbe. Vettem egyszer egy spenótot, mert erre volt egyrészt külön kuponom, illetve ma ez lesz az ebéd is, illetve hát az egyik része az ebédnek. Illetve, amint láthattátok, csak áfonya van a mélyhűtőben lefagyasztva, úgyhogy most a mangót azt pótoltam. Itt a laktózmentes sarokban vettem ismételten 3 darab joghurtot, ez a szokásos reggelinkhez, mert 3-szor szoktunk enni ilyen zapkássát reggelire, és akkor így mi sem unjuk meg, de amúgy tényleg már nagyon régóta ezeket reggelizzük, és egyszerűen nem tudom megunni, szóval ha eljön az ideje, hogy meguntam, akkor azt úgy is fogjátok látni. Vettem most ilyen cottage cheese-t, mert már nagyon régen vettem, és szeretem én is ezt, hogyha ilyen pirítósra, ilyen kencének, rá egy felvágott, vagy hasonló, vagy csak így üresen is, mármint pirítóssal, tök jó enni, úgyhogy most már ez régen volt, úgyhogy vettem. Vettem egy habtejszínt, ez is majd fog kelleni a hétre, az egyik főételbe. A tej, amit láttatok a hűtőben, az hát már szerintem a felénél sincsen, úgyhogy vettem pluszba egy tejet. Nekem ez simán kitart egy hétig, sőt, még lehet, hogy sok is, hisz ugye szinte csak a kávéhoz, meg a zapkásához használjuk, és arra bőven elég 1 liter. Tehát ezért nem szoktam, nem tudom, kartonszámra ezt venni, még akkor is, hogyha akciós, mert egyrészt nem tudom hol tárolni, szóval csak egyet vettem. Sajtok közül vettünk 2 félét, egy mozzarellát, meg egy ilyen ementálit. Még láttátok, hogy van egy ilyen kisebb darab sajt a hűtőben, ez így teljesen jól ki fog tartani a héten. Felvágottak terén vettem egy ilyen sertéscombsonkát, ezt a 200 g-osat, ez most akciós volt a Lidlben, ugyanúgy, ahogy ez a prosciutto is, illetve ez a sertéstarja. Tehát most mindegyik felvágott, az vagy akciós volt, vagy a Lidl Plus-szal volt kuponom, már most hirtelen nem tudom pontosan, de mindegyik egész jó áron volt. Akkor ilyen, nem tudom, hogy mondjam, ilyen liba szekció, vettünk egy liba májast, illetve egy liba tepertő krémet. Ilyet is, főleg a tepertő krémet, azt ritkán szoktunk venni, de van, hogy megkívánjuk, mert pirítósra, ugye lilahagymát is vettem, majd látjátok, borozáshoz ilyen pirítóst csinálni, ez tök jó. A májas is olyan, amit nem veszünk minden héten, de van egy ilyen időszakunk, amikor megkívánjuk, mert hát már régen ettünk. Tojás szokásos reggelikhez, sütikhez, bármihez ugye teljesen jó, meg mindig jó, ha van itthon. Vettem 2 fokhagymát, 4 darab vöröshagymát, 2 darab lilahagymát, 4 darabot ebből azt hiszem ez a málna paradicsom, mert ennek még úgy van íze, igen, lehet, hogy ez nem a legolcsóbb paradicsom, de a fürtösnek tényleg mostanság is próbálkoztunk vele, de nekem nagyon vizes, meg kemény, úgyhogy most vettünk ilyen málna paradicsomot. Akkor 2 California paprikát, ez is most akciós volt a Lidlben, egy kígyóuborka a reggelikhez, egy csomag retek, ez is most akciós volt a Lidlben, és amúgy tényleg nem is emlékszem, hogy mikor láttam utoljára, úgyhogy nem tudom, hogy ez tényleg akciós-e, vagy amúgy ugye ez az eredeti ára, csak így írják ki, de a lényeg, hogy ha ilyenkor van így csomagolva, ugye szár nélkül, ezt én így nagyon szeretem, megy a hűtőbe, és akkor egész héten kitart, tehát nem fonnyad meg. Olívabogyó kombó, az üveges, ugye, ezt így reggelikhez, vacsorákhoz, tehát amikor hideget eszünk, és ez az olívabogyó mix, ez a válogatás, ez meg ilyen nasinak, akár ugye borozáshoz is nagyon szereti a férjem, úgyhogy ezt mindig ő szokta választani. Én is megeszem, de ő jobban szereti. Akkor egy ilyen kisebb csabattát vettünk, ezt így mára meg holnapra. Mint mondtam, mindig az ilyen heti Lidl bevásárlás között én egyszer biztosan ki szoktam menni a Pékhez itt a közelben, és akkor veszek kenyeret, de arról most így külön nem szoktam felvenni, de a lényeg, hogy azért egy héten még egyszer el szoktam menni pékáruért. Akkor vettem egy ilyen passzírozott paradicsomot, ez is majd jövő héten az egyik főételhez kell.
Hát és amit nálam nem nagyon szoktatok látni, hogy én ilyen nagy mennyiségben veszek burgonyát, de most kivételesen úgy döntöttem, hogy veszek egy ekkorát, mert kétféle étel is fog készülni a héten, amihez fog kelleni, és akkor gondoltam, nem szöszölök azzal, hogy most kiszámolgatom, hogy melyik ételhez mennyi burgonya kell, akkor veszek egy ilyen, hát ez nem is tudom, hogy hány kiló ez. 2,5 kiló burgonyát, úgyhogy ez így biztos, hogy fog maradni belőle, de így akkor lesz egy darabig. Úgyhogy ez volt most ez a kis Lidl bevásárlás, és amint ugye láthattátok, húst nem vettem egyáltalán, mert ugye azt fogyasztom, ami a mélyhűtőben van, úgyhogy mondom is, hogy mi lesz a menü a jövő héten. Leültem ismételten, illetve elpakoltam ugye mindent, meg lefőztem egy kávét. Kezdjük azzal, hogy mennyibe is került ez a bevásárlás. Összesen 15.942 forintot fizettem, volt 270 forint megtakarítás, ugye a Lidl Plusszal, mert talán 2 kuponom volt, amit valamire felhasználtam, de a többi termék, amit vettem, az már alapban akciós volt. Úgyhogy azt gondolom, hogy egy egész jó vásárlás történt. Ez ugye annak is köszönhető, hogy szeretnék ugye mindent itthonról kiüríteni. És most mutatok egy-két jelenetet a hűtőről, hogy ugye most hogy néz ki, és amit ugye mondtam, hogy most sincsen túl zsúfolva. És ugye én ezt nem is szeretném, hisz ugye, hogyha most én főzök a héten, és maradnak meg az ebédből dolgok, és azt ugye bedobozolom, akkor annak is kell, hogy hely legyen a hűtőben. Mindegy, ezt már nem is magyarázom túl, remélem, hogy értitek, hogy mire gondolok. Akkor mondom is, hogy mi lesz a menü a következő 5 napban igazából. Ugye a mai napon a spenótot, a spenót pürét fogjuk ma elfogyasztani, és a svéd húsgolyókból fogok kisütni pár szemet hozzá, meg ha nagyon kell, akkor egy szelet kenyeret teszünk még hozzá, de szerintem van annyi húsgolyó, hogy úgymond akkor az is kifogy a mélyhűtőből. Úgyhogy a mai ebéd az ez lesz, ugye, mint láthattátok, van még tejfölöm a spenóthoz, amit ugye fel tudok használni, ugye a habaráshoz, azt azért sem vettem, így ez egy kicsit ilyen egyszerű is, megúszós is ebéd így a mai napra. Holnap, illetve, bocsánat, lehet, hogy nem ebben a sorrendben fogom majd elkészíteni az ételeket, de ezeket mindenképpen meg fogom csinálni a héten. Lesz egyszer brassói, ugye a burgonyát amiatt vettem, és a lapockát a mélyhűtőből fogom felhasználni hozzá, és majd csinálok mellé egy kis ubisalit, ugye uborkát is vettem, annak a felét fogom csak felhasználni, hogy valami kis saláta, savanyúság legyen hozzá. Általában a brassóiból 3 adag szokott kijönni ebből a fél kiló lapockából, vagy azt hiszem talán ez 60 deka, amit lefagyasztottam. Úgyhogy biztos, hogy egy adag az megy majd a hűtőbe, és akkor azt még aznap este valamelyikünk vacsira megeszi, vagy másnap megesszük ebédre. Az már mindegy, a lényeg, hogy kell, hogy hely legyen a hűtőben, hogy ugye be tudjam rakni a maradékot. Valamelyik nap lesz egy ilyen tejszínes spenótos csirkés tészta, és itt nem ez a spenót püré lesz felhasználva, hanem ugye láthattátok, hogy van ilyen leveles fagyasztott spenótom, és azt fogom hozzá felhasználni. A tejszínt ugye azt most vettem, csirkemellem van a mélyhűtőben, tésztám van itthon. Még múltkor, amikor a vegán heteket tartottunk, vettem ilyen durum fusszilit talán, és abból a fél csomag még megvan, úgyhogy, de hogyha az nem is lenne elég, akkor is azt hiszem még sima, hosszú tésztám is van, tehát azt nem kellett venni hozzá. Ugye itt mind a brassóihoz, meg ehhez a tejszínes csirkéhez is ugye szükség van hagymára is, és azt ugye most megvettem. Akkor lesz egy nap ilyen sózott lazac, és ezt a nagyobb darabot fogom elővenni, fogok kisütni hozzá spárgát, illetve rizs lesz hozzá köretnek, és hogyha nagyon szeretnénk ilyen savanyúságot, akkor ugye van kimcsi is, tehát hogy ugye meg lehet ezzel egy kicsit bolondítani, de nagyjából ez lesz, és szerintem a lazac is olyan, ez a nagyobb darab, ezt biztos, hogy egyszerre nem esszük meg. Lehet, hogy marad egy csík lazac a következő napra is. Ilyenkor próbálom úgy tervezni az ételeket, amikből tudom, hogy marad másnapra is, hogy akkor megcsinálom az egyik nap a brassóit, abból marad egy adag, a következő nap megcsinálom a lazacot, abból is marad egy adag, és akkor a harmadik nap megesszük a maradékokat, tehát hogy így
biztosan nem veszik semmi sem kárba. És az sincsen, hogy most ebédre meg vacsorára ugyanazt kell lenni. Amivel amúgy nincs probléma, csak próbálom így is egy kicsit, hogy változatosan étkezzünk. És akkor lesz egy nap, amikor egyedül leszek itthon, akkor csinálok magamnak egy paradicsomlevest, mert van itthon ilyen kicsi eperlevél, vagy minek hívják ezt a tésztafajtát, azt hiszem az a neve. Azzal kifőzök egy adagot, és csinálok mákos nudlit. De a mákos nudliból csinálok akkora adagot, hogy ugye este majd vacsorára Ákos is tudjon enni belőle, hisz ugye nagyon szereti, de ő meg a paradicsomlevest annyira nem. Szóval azt akkor én majd ebédelek egy kis nudlival, és vacsira meg ő is meg tudja kóstolni a mákos nudlit. Ez az 5 étel fog készülni itt a következő 5 napban, a mai napot beleértve. Nem tudom, hogy mit gondoltok, melyik a ti kedvencetek, melyiket csinálnátok meg, melyiket csináltátok már régen, írjátok meg kommentben, mert tényleg nagyon érdekel, hogy ti miket szoktatok enni, vagy hogy mit szerettek nagyon. Remélem, hogy tetszett, és hogy érdekesnek tartottátok ezt a fajta bevásárlós videót is. Igyekszem ezeket a bevásárlós videókat egy kicsit érdekesebbé tenni, hogy ne csak arról szóljon, hogy megmutatom, hogy mit vettem, hanem hogy úgymond legyen mögötte valami tartalom, és remélem, hogy értékelitek. Úgyhogy ha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk akkor. Sziasztok!